Anybody had anything unlocked yet? Van, akinek már kinyílt valami? This is yes. Ez igen. This is no. Ez meg a nem. This is I'm not really sure. Ez meg nem igazán vagyok biztos semmiben. Anybody had anything unlocked yet? Na, valakinek kinyílt már valami? I think so. Dave, that's extraordinary. David, fantasztikus volt. I've heard David share that a number of times. Ezt már hallottam egy párszor, hogy megosztotta. And I think I'm finally starting to understand it. És még azt, hogy lassan kezdem végre megérteni. There's just a depth to the wisdom there. Egy hatalmas mélység van ebben a bölcsességben. And our next speaker, speaking of wisdom, és ha már a bölcsességről beszélünk, jön a következő előadónk. He's a phenomenal man. Ő is egy fantasztikus ember. I hadn't met him before the Awakening Business in Australia either. Vele sem találkoztam, mióta az ausztráliai Awakening Business alkalom volt. I called him and asked if he would come. Felhívtam, hogy jönne. He said, I feel God on it, I'll be there. Azt mondta, hogy megtisztelve érzem magam, ott leszek. And over that time, we built a very strong friendship. És ezzel az időszak alatt egy nagyon erős barátságot építettünk I fel. had the privilege of speaking alongside him. Az a kiváltságom volt, hogy többször beszélhettem vele együtt. And in the book that I just wrote, és az a könyv, amit írt, which I was meant to tell you about before, but I didn't. You wrote or he wrote? You wrote. Ja, bocsánat, amit én írtam, bocsánat, az a könyv nemrég, majd erről fogunk beszélni holnap. I talk about getting mentors and people who add into your life. Beszélünk arról, hogy kapunk palánstot, és hogy ezek a palánstok jelennek meg az életünkben. So a couple of weeks ago, pár héttel ezelőtt, I had the privilege of spending a day with Dave. Az a kiváltságom volt a részem, hogy Dave-vel egy napot együtt tölthettem. In his incredibly busy schedule. Neki igazán nagyon feszes határidő naplója van. And we carved out a full day. És egy egész napot együtt tudtunk tölteni. Where he could add some input into my world. Amikor ő helyezett bele dolgokat az én világomba. I seek out people that I want to learn from. Keresem azokat az embereket, akikről akarok tanulni. David openly shares his family. David nyíltan beszél családjáról. Because for him, next to Jesus, that's number one. Mert nek számára Jézus után ők az elsők. So I've got to eat and dine with his family. Meg volt az a lehetőségem, hogy együtt étkezhettem a családjával. And got to know them a lot better. És sokkal jobban megismerhettem őket. Not only is he a businessman. Not only is he a businessman. Nem csak egy üzletember ő. He's an executive pastor of a large church. Hanem egy vezető pásztora, egyik vezető pásztor egy hatalmas gyülekezetnek. And the two roles actually don't separate. És ez a két szerepkör ez nála nem válik el. He's a good friend. Ő egy nagyon jó barát. He loves Jesus. Szereti Jézust. He's a prophet. Ő egy proféta. And buckle in, because you're in for a great ride. And buckle in. És megint kössétek be magatokat, mert ez egy nagyon vad utazás lesz. David Balestri. Let me say something very practical. Valami gyakorlatot szeretnék mondani most. Can I close this? Lezárhatom? We had lunch a little while ago. Nemrégen ebédeltünk. We just had a big session. Egy nagy alkalom volt délelőtt. If you need to go to the bathroom, nem, most ez hosszú volt, úgyhogy ha kell mennetek a fürdőszobába, WC-be. Just go, I won't be offended. Akkor menjetek ki nyugodtan, nem leszek megsértve. You know, sometimes you see speakers. Tudjátok, látunk néha embereket, akik így beszélnek. And we almost think that they're like superheroes. És úgy gondolkozunk róluk, mint hogy ők ilyen szuperhősök lennének. That they couldn't possibly be like us. Egyszerűen nem lehetnek olyanok, mint mi. They must have been born on a special island. Ők egy különleges szigeten születtek biztosan. You know, with where only you know, superheroes live. Ez egy olyan különleges sziget, ahol a szuperhősök élnek. So we admire them. Úgyhogy csodáljuk őket. But we say we could never be like them. De azt mondjuk, hogy soha nem lehetünk olyanok, mint ők. I used to do that. Ezt én is csináltam. But it's a mistake. De ez egy hiba. I grew up in a very poor home. Egy nagyon szegény házban nőttem fel. We would call it government housing. Ez egy önkormányzati szociális bérlakás volt. And I grew up in a very rough neighborhood. És én nagyon kemény környezetben nőttem fel. For me to go and play with my friends, számomra az, hogyha elmentem a barátaimmal játszani, I had to make a decision. Az azt jelentette, hogy döntést kellett hoznom. Because it was very dangerous to go outside. Mert nagyon veszélyes volt, hogy kilépjek az ajtón.
My father, az apám, so we were in a poor neighborhood, tehát egy nagyon szegény környezetben éltünk, and my father was a gambler, és az édesapám játékos volt. a very bad gambler, Egy nagyon rossz szerencsejátékos. which is like a double trouble. Ez olyan, mint egy dupla probléma. You're already poor, Már szegény vagy, and any money that you have, és bármi pénz bejön, your father spends, az apád rögtön and elkölti. he's not even a good gambler. És még csak nem is jól játszik ráadásul. So when I was 10, Úgyhogy amikor 10 éves voltam, I got upset because there was no pocket money. nagyon elkeseredtem, mert nem volt zseppénzem. Not even a couple of coins to go and play with my friends. Még csak annyi pár pennim sem volt, hogy elmenjek játszok a So I got barátaimmal. an idea Úgyhogy lett egy ötletem. at 10. 10 évesen. I said, I'm going to start a business. Úgy döntöttem, hogy én egy üzletet fogok elkezdeni. So I convinced two of my friends, Úgyhogy két barátomat meggyőztem arról, a 9-year-old and an 8-year-old, egy 9 és egy 8 éves, and we came up with a plan. és előhajszolgattunk a tervvel. I said, we're going to start a car wash business. Azt mondtam, hogy egy autómosó üzletet fogunk csinálni. I used my mother's laundry bucket. Fogom az édesanyámnak a mosó vödrét, I stole her dishwashing sponges elloptam a mosogató szivacsait, and her dishwashing liquid. és a mosogatószert is. We couldn't afford car wash, Nem engedhetünk ma magunknak az automosást. and I thought dishwashing liquid makes bubbles. Tehát, hogy úgy gondoltam, hogy elég lesz a mosogatószer is, mert hogy össze speciális dolgokra nem volt pénzünk. So it must be the same for washing cars. Mert hogy a mosogatószer is borékokat képez, úgyhogy az is jó lesz a kocsinak is. I found out much later Sokkal később rájöttem, that dishwashing liquid hogy a mosogatószer is not good for car paint. ez nem igazán jó a kocsiknak a festékének, It strips the wax and makes the paint fade quickly. mert leszedi a vaxréteget, és nagyon hamar elhalványul a festékréteg. But I was an entrepreneur, so, De you know. vállalkozó voltam, úgyhogy... We used to go and knock on Saturday morning very early. My friends would come to my house Úgyhogy szombat reggel nagyon korán a barátaim oda jöttek a lakáshoz, and I gave them jobs. és kiosztottam nekik a munkát. I was the salesman. Én voltam az eladó, The smallest one was the one to hold the bucket. a legkisebb volt, aki hozta a vödröt, And the other guy, he just stood there and smiled. a másiknak az volt a feladat, hogy ott álljon és nagyon mosolyogjon. And we would knock on the door, És kopogtunk az ajtókon, and a man would come to the door, és kijött egy férfi. and I would say, "Sir, we want to wash your car for $1. Uram, megmossuk az autóját $1. We have all our equipment." Minden felszereléssel rendelkezünk. We never showed them what was in the bucket. Soha nem mutattuk, hogy neki mi van a vödörben. I said, "We just need to borrow your hose." Csak szeretnénk a víz slagot elkérni, igen. It was a very successful business. Nagyon sikeres volt az üzlet. My friends and I would work for half a day, Egy fél napot dolgoztunk mindig a and then we barátaimmal, would take the profit, és utána fogtuk a profitot, and we would go down to the shop és elmentünk a boltba, and buy lollies és megvettünk dolgokat. and soft drink, like fizzy drink, Ja, üdítőt ittunk, megvettünk, meg csokit, and play video games. és videójátékokat játszottunk. That was how I began in business. Na, így kezdtem én az üzleti életemet. When I was 11, my father, he got an opportunity to buy a pizza restaurant. Amikor 11 éves voltam, akkor az apámnak lehetősége lett, hogy megvegyen egy pizzázót. I became his waiter. És én lettem a pizzére. I was 11. Every day after school, I would go and be the waiter at my father's business. 11 éves voltam, minden nap iskola után elmentem a apukámnak a pizzázójába, és ott dolgoztam pizzérként. After 6 months, I asked my father, "Where are my wages?" 6 hónap után megkérdeztem az apámat, hogy hol van a fizetés. He told me that he would pay me in pizzas. Azt mondta, hogy majd pizzában kifizet engem. So I went to 2 doors down to his opposition, Úgyhogy 2 házzal odébb mentem az ő versenytársához, and I asked them if I worked for them, would they pay me? és megkérdeztem, hogy ha nekik dolgoznék, akkor ők fizetnének-e. They said yes, they would pay me $1 an hour. Igen, azt mondták, hogy $1 kapok egy óráért. So I went to my father. Úgyhogy oda mentem az apámhoz. I'm teaching you business, right? Most tanítom az üzletet, azért figyeltek, ugye? And I said, I have an offer for $1 an hour by your competition. Úgyhogy mondtam az apámnak, hogy te a versenytársattól van egy ajánlatom, óránként $1 fizet. My father laughed and refused to pay me. Az apám kinevetett és nem volt hajlandó fizetni. So I went to work for the opposition. Úgyhogy mentem a versenytársnak dolgozni. I worked for them for 1 year. 1 évig dolgoztam It nekik. was like a cafe restaurant. Ez olyan, mint egy kávézó volt, egy kávézóétteremben kombinálva. When I was 12, the other opposition
to these people that I was working with. Egy évvel később volt egy másik versenytársa ennek a cégnek is, Offered to double my wages. akik felajánlották, hogy megduplázzák a béremet. So I quit where I was working. Úgyhogy feladtam ezt a munkát, And I went and worked for these other people. és elmentem a versenytársakhoz dolgozni. When I was 13, my father came to me and said that he wanted to buy out the first people that I went to work for. Amikor 13 éves voltam, akkor az apám oda jött hozzám, és azt mondta, hogy ki akarja vásárolni azt az első versenytárs céget, akinek először dolgoztam. But he didn't know how to operate their business properly. De nem tudta, hogy hogy kell ezt az üzletet jól menedzselni. So at 13, he made me a deal. Úgyhogy 13 éves koromban felajánlott nekem egy üzletet. He said I could leave school Azt mondta, hogy ott hagyhatom az iskolát, if I became his business partner. hogyha az ő üzleti partnere leszek. So I left school at 13 Úgyhogy 13 évesen ott hagytam a sulit. and never went back Soha nem mentem vissza. and stayed in business És az üzletben maradtam for the next 30 years. a következő 30 évben. When I was 17, I got saved. 17 éves koromban megtértem. I had already, by that time, bought another business. Már eddigre vettem egy másik üzletet is. And after a couple of years, És pár év múlva my heart got on fire for Jesus. a szívem tűzben égett Jézusért. So I went to my pastor and said to him, Úgyhogy elmentem a pásztoromhoz, és azt mondtam neki, I feel on fire for Jesus. érzem, hogy tűzben égek Jézusért. I want to spend the rest of my life serving him. Az életem további részét azzal akarom tölteni, hogy őt szolgálom. What should I do? Mit tegyek? Do you know what my pastor told me to do? Tudjátok, mit mondott a pásztorom? He said I should go to Bible college. Hogy el kell mennem bibliaiskolába. Because if you're going to serve Jesus, Mert hogyha Jézust akarod szolgálni, you must become a pastor. akkor pásztornak kell lenned. So I went to Bible college. Úgyhogy elmentem bibliaiskolába, And then I started working in the church. és aztán elkezdtem dolgozni a gyülekezetben. And when I was working in the church, És amikor gyülekezetben dolgoztam, I started to dream about business. akkor mindig az üzletről álmodtam. So I thought I made a mistake. Úgyhogy azon gondolkoztam, hogy biztos hibát So követtem I el. quit working in the church. Úgyhogy abba hagytam a gyülekezeti munkát, I bought another business. megvettem egy újabb céget, But guess what happened? de képzeld, mi történt? While I was working in the business, Ahogy dolgoztam az üzletben, I started daydreaming about the church. elkezdtem álmodozni a gyülekezetről. Now I was confused. Na most már tényleg össze voltam zavarodva, And I asked the Lord, és kérdeztem az Urat, am I supposed to be in business az üzletben kell lennem? or am I supposed to be in ministry? Vagy a szolgálatban? Am I supposed to be in Az business üzletben kell lennem? or am I supposed to be in ministry? Vagy a szolgálatban? God never answered my prayer. Isten soha nem válaszolta meg az imámat. For many years I kept on praying that prayer without God answering. Éveken keresztül imádkoztam ezt az imát, és Isten nem válaszolt rá. In my early 30s, A korai 30-as éveimben God said, you're mistaken. azt mondta az Úr, hogy rossz úton jársz. He said, you're separating something I never separated. El akarsz választani valamit, amit én soha nem választottam el. The choice is not between business and ministry. A választás nem az üzlet és a szolgálat között van. Your assignment is ministry. A te feladatod az a szolgálat. Whether you're called to be a school teacher, Függetlenül attól, hogy iskolai tanárnak vagy elhívva, a business owner, üzletembernek, a politician, politikusnak, everything is ministry. minden szolgálat. Amen? Amen. I think that there are three big lies Úgy gondolom, hogy 3 nagy hazugság van, that stop us from being powerful in our assignments. ami megállít bennünket abban, hogy erőteljesek legyünk a mi feladatainkban. Can I share those three big lies? Megoszthatom ezt a 3 nagy hazugságot veletek? The first lie Az első is called the sacred versus secular. az a szent ellentétbeállítása a világival. In other words, when you think that some things are spiritual, Azt gondolod, hogy vannak dolgok, amik szellemiek, like maybe going to church mondjuk azt, hogy gyűlibe mész, or praying vagy imádkozol, or reading your Bible, vagy olvasod a Bibliádat, and other things és más dolgok are secular, világiak, like working for a company, mondjuk egy cégnek dolgozol például, or maybe being a school student in the school. vagy az iskolában tanulsz. And we say, these things, when I do these things, I'm being spiritual, És azt gondolod, hogy amikor ezeket csinálom, akkor szellemi vagyok, but when I do these things, I'm not being de spiritual. amikor ezeket csinálom, akkor nem vagyok szellemi. Do you know that in the Old Testament, Tudjátok, hogy az Ótestamentumban the Jewish people have no word a zsidóknak nem volt szavuk for spiritual? a szellemire. It's not in their language. Nincs benne a nyelvben. Do you know why they have no word for spiritual? Tudjátok, hogy nincs erre külön szavuk? Because
their understanding Mert az ő megértésük szerint is that everything minden is spiritual. szellemi. So in the Old Testament, Tehát az Ótestamentumi when a időkben, Jewish man is on the Sabbath in the temple, amikor egy zsidó ember a szombatnapon ott van a templomban, offering a sacrifice to God, felajánlja az áldozatot Istennek, he's being spiritual. Yes? akkor ő szellemi, nem? On Sunday, Vasárnap, when he goes into the field amikor kimegy a mezőre, and is working the fields, és dolgozik a mezőkön, he's being spiritual. akkor is szellemi. On Monday, Hétfőn, when he takes the grain from the field amikor betakarítja a mezőről a and he takes it to the marketplace to sell it, búzát, és elviszi, hogy eladja a piacra, to make a good profit, hogy jó profitot vegyen because ki, Jewish people know how to make good profit, mert a zsidó emberek tudják, hogy jó, hogy lehet jó profitot kitermelni, he's being spiritual. akkor ő szellemi. On Tuesday, Kedden, when they call him to go to war, amikor behívják őket a háborúba, because the enemy is trying to attack his village, mert az ellenség megpróbálja megtámadni a faluját, and he cuts the neck of a Philistine, és elvágja egy filiszteusnak a nyakát, he's being spiritual. akkor szellemi. The thought that some things are spiritual Az a gondolat, hogy vannak dolgok, amik szellemiek, and some things are secular és vannak, amik világiak, is not a Bible concept. az nem egy biblikus koncepció. It's a religious Ez concept. egy vallásos koncepció. And actually, it's based on Greek thinking. És ez a görög gondolkodásmódon alapul. Secular, Világi, the word secular, ez a szó, hogy világi, it means without God. azt jelenti, hogy Isten nélküli. So for you to say something is secular, Úgyhogy ha valamire azt mondod, hogy ez világi, like maybe you say, I work a secular job, vagy azt mondod, hogy a világi munkahelyem, is to declare that God is not there. akkor kinyilvánítod azt, hogy Isten nincs ott. Can I give you a scripture? Mondtad neki egy igét ezzel kapcsolatban? Psalm 139, A sorry, Psalm 139. 139, Zsoltár, verse 7 7-es vers. says, where can I go from your spirit? Hova mehetnék a te szellemed elől? Where can I flee from your presence? Hova futhatnék a te jelenléted elől? If I go to heaven, Ha felmegyek a mennybe, you are there. te ott vagy. If I make my bed in hell, Ha az ágyamat a pokolban vetem meg, even you are there. te ott is ott vagy. There is no place that the Spirit of God is not. Nincs olyan hely, ahol az Isten szent szelleme ne lenne ott. Therefore, there is no such thing Ezért nincs olyan dolog, as secular. ami szekuláris, világi. The first lie that Christians believe Az első hazugság, amit a keresztények elhisznek, is that some things are secular and some things are sacred. van dolgok, amik szentek, és vannak, amik világiak. I'm going to get a little bit philosophical, is that all right? Kicsit elmegyek filozófiájába, jó? Nem gond? In Genesis 1, when God created the heavens and the earth, Egy Mózes 1, amikor Isten megteremti a földet és a mennyet, it says when he looked at what he created, azt mondja, hogy amikor ránézett a teremtett világra, he said that creation is good. akkor azt mondta, hogy a teremtés az jó. That word good Ez a szó, hogy jó, is the word shalom, ez a shalom, which means peace, right? ami békét jelent. Do Ugye? you know what else that word means? Tudjátok, mit jelent még ez a szó? It means full of potential. Telve potenciállal. God made creation Isten úgy teremtette meg a teremtett világot, not perfect, nem tökéletesre, but full of potential. de telve potenciállal. This is even before the fall. Ez még a bukás előtt volt. Then in Genesis 1 verse 28, És az 1 Mózes 1:28-ban he makes man in his image, megteremti az embert az ő and the képmására, Bible says that he gives dominion és to a man. Biblia azt mondja, hogy uralmat ad az embernek. The word dominion, Ez a szó, hogy uralom, it means rulership. ez uralkodást jelent. The word rulership also means Az uralkodás szó azt is jelenti, the ability to take something a képességet, hogy fogj valamit, and bring it into the fullness of its potential. és azt annak a teljes potenciáljára elvitt. Our assignment as believers A mi feladatunk hívőként is to work in the God-given assignment that we have. az, hogy abban az Isten által adott feladatban dolgozzunk, amit ő adott, If it's business, hogyha ez az üzlet, it's to take the full potential of business akkor fogjuk a teljes potenciáját az üzletnek, and bring it into fullness és azt teljességre vigyük for the glory of God. az Isten dicsőségére. No matter where you are. Teljesen független, hogy hol vagy. Because believers don't understand this, Mert a hívők ezt nem értik,
They don't understand that if you're an employee, nem értik, hogy ha te alkalmazott vagy, you should be the best employee. Akkor a legjobb alkalmazottnak kell lenned. Not the worst. Nem a legrosszabbnak. I've employed people for many years. Nagyon sok éve alkalmazott már embereket. Unfortunately, sajnos the Christians a keresztények were the worst. A legrosszabbak. Especially főleg after they found out that my wife and I are Christians. Hogyha rájönnek, hogy mi keresztények vagyunk a feleségem. They would take the most advantage. Akkor ők használnak ki minket a legjobban. They should have been the best. Nekik kellene a legjobbaknak lenni. But I'm sure that they were the best Christians on Sunday. Biztos, hogy a legjobb keresztények voltak minden vasárnap. They just didn't understand De nem értették, that their spirituality hogy az ő szellemiségük wasn't just for Sunday. Nem csak vasárnapra volt szorítkozva. I believe Hiszem azt, that the Spirit of God within us hogy az Isten szelleme bennünk is to make us excellent. Azért is van, hogy kiválóvá tegyen minket. Not perfect. Nem tökéletessé. Excellent. Kiválóvá. I expect everything that I do azt várom el magamtól, hogy minden, amit teszek, with the Spirit of God inside of me, azzal, hogy az Isten szelleme bennem van, that I would be excellent. hogy kiváló legyek. The second lie that we believe that blocks us a második hazugság, ami blokkol minket, is this thing about it's called the gospel of salvation. Ez a megváltás evangéliuma versus the gospel of the kingdom. A királyság evangéliumával szembeállítva. The gospel of salvation says, a megváltás evangélium azt mondja, our job is to get people to heaven. Hogy a mi munkánk az, hogy az embereket a mennybe juttassuk. The gospel of the kingdom says, a királyság evangélium azt mondja, we are supposed to get the rule of heaven, hogy mi kell, hogy fogjuk a mennyei törvényeket, törvényszerűséget, and bring it to the earth. És azt megvalósítsuk a földön. In the gospel of the kingdom, a királyság evangéliumában, we invite people to get saved. Meghívjuk az embereket arra, hogy megváltást nyerjenek. We invite people to come into the kingdom. Hogy bejöjjenek a királyságba. Through Jesus Christ. Krisztuson keresztül. But we don't leave them at the door. De nem hagyjuk őket ott az ajtóba. After they get saved. Miután megváltást nyertek. And say now just survive. És mondjuk neki, na most már csak túl kell éljed. Until you die. Amíg meghalsz. So you can go to heaven. Hogy be mennybe mehessél. The gospel of the kingdom says that God has a plan. Hanem a királyság evangélium azt mondja, hogy Istennek van egy terve. Not only for heaven, nem csak a mennyre, but for the earth. hanem a földre is. Through the cross, Jesus Christ, a kereszten keresztül Jézus Krisztus not only saved us, nem csak megváltott minket, so we could have eternity with Him, hogy az örökkévalóságot vele tudjuk tölteni, He saved us, hanem megváltott minket, so we can bring eternity, hogy mi az örökkévalóságot be tudjuk hozni into today, a mai napba, into our lives, a mai életünkbe, into our families, a családjainkba, into our cities, a városainkba, into our businesses, az üzleteinkbe, into our politics. a politikánkba. We've given the devil too much. Túl sokat adtunk az ördögnek már. We said we'll have heaven. Azt mondtuk, hogy meg lesz a menny. And you can have the earth. Na, megkaphatod a földet. Let me say something to you. Hadd mondjuk valamit nektek. The devil gets nothing. Az ördög semmit nem kap. He doesn't get our money. Nem kapja meg a pénzünket. He doesn't get our nation. Nem kapja meg a nemzetet. He doesn't get our politics. Nem kapja meg a politikánkat. He does not get our children. Nem kapja meg a gyerekeinket. He does not have our businesses. Nem kapja meg az üzleteinket. We give the devil nothing. Nem adunk semmit az ördögnek. We take everything. Mi veszünk el mindent. That's the gospel of the kingdom. Na, ez a királyság evangéliuma. You say, I thought this was a business seminar. Arra kérdezem, hogy én azt hittem, hogy ez egy üzleti szeminárium. I tell you why this is important. Na, nem mondom, miért fontos ez. If you don't get this stuff right, hogyha ezt nem értitek meg rendesen, maybe you'll make some money. Akkor lehet, hogy fogsz egy kis pénzt csinálni. Maybe you'll make a lot of money. De sok pénzt fogsz csinálni. And then you die. Aztán meghalsz. And you stand before God. És ott állsz Isten előtt. And you have to give an account of your life. És ugye el kell számolni az életeddel. And Jesus said, I never knew you. És Jézus azt fogja mondani, hogy sose ismertelek téged. Because you weren't building what I was building. Mert nem azt építetted, amit én építettem. This is really important. Ez nagyon fontos. You can try and be a good Christian in business. Próbálhatsz jó keresztény lenni az üzleti világban. Or you can be a kingdom entrepreneur. Vagy lehetsz egy királysági vállalkozó. That is connected to the favor of God.
aki össze van kötve az Isten jóindulatával. And the supernatural power of God. És Isten szent természetfeletti hatalmával. Let me tell you the third lie. Hadd mondjam el a harmadik hazugságot. The third lie in this thing says that so there are some people. It's called the clergy-laity divide. Hogy a harmadik hazugság az, hogy van egy elválasztás az emberek között, hogy van a papság, the clergy and laity, or the lay people. Tehát, hogy vannak a laikusok, meg van a papság. And what it says is that there's 3% of people that God has called to do powerful things. És hogy összesen 3%-ot hívta az emberiségnek, az Isten arra, hogy keresztényeknek arra, hogy erőteljes dolgokat tegyenek Istenért. And the job of the other 97%. És a másik 97%-nak az a feladata, is to just support the 3%. hogy ezt a 3%-ot támogassa. It's called the clergy lay people divide. Ez a laikus és a papság elkülönítésének a hazugsága. If you had a company with 1,000 staff members, hogyha van egy olyan céged, ahol 1000 alkalmazottad van, and you had 30 jobs only, és csak 30 munkahely van, and you had 970 of those other people just standing around, ja, és az összes többi az csak áldogálott és nézelődik, you would go broke very quick. Akkor nagyon hamar tönkre mennél. Your business would not move forward. Akkor az üzleted nem menne előre. I think the biggest trick the devil has played on the church. Úgy gondolom, hogy a legnagyobb trükk, amit kijátszott az ördög a gyülekezetek ellen, is to tell the 97% of people az, hogy a 97%-nak azt mondta, that aren't pastors, hogy vannak pásztorok, or prophets, proféták, I'm talking about in the church, yes, ez most a gyülekezetről or beszél, evangelists in the church, evangélisták a gyülekezetben, that they have no ministry akiknek nincs szolgálatuk, except to support the ones that are in the church. Tehát csak azoknak az a szolgálat a 97%-nek, hogy támogassa ezt a 3%-ot. Hugh said, I am a minister in the church as well. Hugh mondta, hogy én szolgálok az gyülekezetemben is. So I'm not beating up on the church. Úgyhogy én most nem negatívan próbálok beszélni a gyülekezetről. I love the church. Nagyon szeretem a gyülekezetet. But everybody is in ministry. De mindenki benne van a szolgálatban. Ephesians 4 az Efézus 4 says the leaders in the church, Ephesians 4:11. Efézus 4:11 azt mondja, hogy a vezetők a gyülekezetben says that the job of the leaders in the church a gyülekezeti vezetőknek a feladata is to empower the saints, hogy felhatalmazzák, készítsék a szenteket, to do the work of ministry. hogy a szolgálat munkát elvégezzék. The job of the leaders in the church hogy a gyülekezeti vezetők feladata is not to take the ministry from the saints. Nem az, hogy elvegyék a szentektől a munkát, a and tell them to sit down. És azt mondják nekik, hogy üljetek le. I say this as a pastor. Ezt pásztorként mondom. I remind myself all the time. Úgy mindig emlékeztetem magamat erre. My job is to equip with the Spirit of God. Az én feladatom, hogy készítsem a szenteket Isten szellemével. And train the people in the church. És képezzem az embereket a gyülekezetben. How to do the work of the ministry. Hogy tudják a szolgálat munkáját elvégezni. Not just the work of the church. Nem csak a gyülekezet munkáját elvégezni. Some pastors train their people. Vannak olyan pásztorok, akik arra képzik ki az embereiket. How to do the work of the church. Hogy csinálják a gyülekezeti munkát. Because it's just you and I. Mert csak te meg én vagyunk. And I'm far away from my country. És távol vagyok most az én országomtól. I want to tell you something that really upsets me in the church. Azért elmondok valamit, ami nagyon elszomorít engem a gyülekezetben. Sometimes I will see a minister see someone in the church. Néha látok egy szolgálót a gyülekezetben. A man or a woman who is very talented. Férfit vagy nőt, aki nagyon tehetséges. Maybe successful in their career or their business. Lehet, hogy sikeres az üzleti életben, a karrierjében. And they think to themselves, és azon gondolkozik, how can I get this person and make them work in my church? És akkor azon gondolkoznak pásztorok, hogy tudnám fogni ezt az embert és munkára fogni a gyülekezetemben. Do you hear what I just said? Értitek, hogy mit mondtam? It sounds like what's wrong with that? Úgy tűnik, hogy mi lenne rossz ezzel? Everything. Minden. I have the fear of God. Rajtam van az Istennek a félelme. Am I going to take someone away from their assignment? Fogok valakit, aki az élet feladatában benne jár. Away from the place that the favor of God is falling on them. És elveszem őt arról a helyről, ahol az
Isten jó indulata rajta van. So I can add them to work hard for me in the church. Azért, hogy oda rakjam magam mellé, hogy keményen dolgozom miatta a gyülekezetben. This is a big problem. Ez egy nagy probléma. It's a lie. Ez egy hazugság. I'm not beating up on pastors. I know why they do this. Nem bántom a pásztorokat, tudom miért csinálják ezt. But we need a better way. De egy sokkal jobb útra van szükségünk. Can I have this whiteboard for a moment? How many of you want to be successful in business? Hányan akartok sikeresek lenni az üzleti világban? Or in your career? Vagy a karrieretekben? You wouldn't be here, right, if you don't want to. Nem lennél itt, hogyha nem ez lenne a célod, nem? One of the things that, so I coach CEOs. Coacholok különböző vállalati vezetőket. People that are vezetési tanácsadók. People that are so leaders of companies. Sorry. Entrepreneurs. I coach entrepreneurs. Tehát coacholok, vezetési tanácsokat adok különböző vállalkozóknak. I coach people that are politicians. Politikusokat például. And here's how it works. Így működik a dolog. So we understand if you're going to be successful, hogyha sikeres akarsz lenni, akkor azt tudjuk, then there are things that you need to do in the natural. Hogy vannak dolgok, amiket a természetes közegben meg kell tenni. You must study. Kell, hogy tanuljál. You need to know what you need to understand your industry. Kell, hogy értsd az iparágadat, amiben dolgozol. You need to be disciplined. Kell, hogy fegyelmezett legyél. You need to set goals. Kell, hogy célokat tűzzél ki. You need to stay healthy and fit. Egészségesnek és fitnek kell maradnod. All these things are good things. Ezek jó dolgok. You need to work hard. Kell, hogy keményen dolgozz. You know, these things, they're just like, right, we all agree with these things, yes? Ezzel mindenki egyetért, ugye? Tehát, hogy ez az alap. This is how you operate, as it were, in success at a natural level. Így tudsz dolgozni a természetes szinten az sikerért. But there's a second level. De van egy második szint. And this second level, I call it universal. És a második szintet én univerzálisnak hívom. And this universal level, és ez az univerzális szint, means you do all these natural things. Az, hogy megcsinálod az összes ilyen természetes dolgot. But you understand that there are some principles. De megérted, hogy vannak olyan alapelvek. In the universe. Az univerzumban. That if you do these principles. Amiket ha megcselekszel. They will cause you to operate at a much more powerful level. Akkor azt fogják okozni, hogy egy sokkal erőteljesebb szinten fogsz működni. One of these universal principles is sowing and reaping. Például ilyen univerzális törvény vagy alapelv az a vetés és aratás törvénye. Being ethical. Az, hogy etikusan működsz. Being generous. Az, hogy nagy lelkű vagy. These are principles that are in creation, that God put in creation. Ezek olyan alapelvek, amiket Isten belehelyezett a teremtésbe. And these universal principles work for the believer. És ezek az univerzális alapelvek működnek a hívőnek. And they also work for the unbeliever. De működnek a nem hívőnek is. Right? Because they're universal. Mert ugye ezek univerzálisak. Everybody can operate in these levels, yes? Mindenki tud működni ezen a két szinten. There's a third level. És van egy harmadik szint. Of success. A sikernek egy harmadik szintje. And it's called the supernatural. Ez pedig a természet fölötti. This is a whole other level. Ez egy teljesen más szint. You can operate at this level. Működhetsz itt ezen a szinten. And be successful. És sikeres leszel. You can operate at, most of the world operates at this level, the natural level. A világ nagy része ezen a természetes szinten működik. This is hustle and grind, right? Ez a hétköznapoknak a okoskereke. Some of the world operates at this second level. Vannak, akik már ezen a második szinten is működnek. Without Christ. Without Christ. Krisztus nélkül. Without a relationship with God. Anélkül, hogy lenne egy kapcsolatuk Istennel. The people that operate at this second level the best. Ők a legjobbak, akik ezen a szinten működnek a második szinten. Currently today are the Jewish people. Most manapság például a zsidók. Within their culture. A kultúrájukban, the culture of their Jewishness, a zsidóság kultúrájában, most of these universal principles are inside of them. A legtöbb alapelv beléjük van írva. That's why when you think about how many Jewish people there are compared to how many millionaires there are. Ezért van az, hogyha összehasonlítod a milliómosok számát a zsidók számával. As a culture, they have the most wealthy people, even though they don't have so many people
they're not the largest nation. Yeah? Annak ellenére, hogy nem Izrael nemzete, nem egy nagy népességű nemzet, annak ellenére arányait tekintve nagyon magas a milliómosok száma. I find that most Christians operate at these first two levels. És azt látom, hogy a legtöbb keresztény ezen a valamelyik a két szint közül valamelyiken működik. These first two levels only. De csak ezen a két szinten. Which I think is a tragedy. Mint úgy gondolom, hogy egy tragédia. Because for the believer, mert a hívő számára you have an advantage. Neked van egy előnyöd. Turn to the person next to you. Fordulj oda melletted lévő emberhez. And tell them Jesus is your advantage. És mondd el, Jézus a te előnyöd. But I agree with what David from the Sunshine Coast said. De egyetértek azzal, amit Dávid a napsütötte partról mondott. About the favor of God being on the assignment. Azt, hogy Isten jó indulata, feladatom van rajta. I say it this way. Ezt én így mondom. God does not trust his favor to people. Isten nem bízza rá az ő jó indulatát az emberekre. God always puts his favor on his will. Isten mindig az ő akaratához rendeli hozzá az ő jó indulatát. He then invites people to enter into his will. És aztán meghív embereket, hogy belépjenek az ő akaratába. And when they do that, they operate in supernatural favor. És amikor ezt megteszik, akkor ők természetfeletti kedvezésben, jó indulatban járnak. But if they abandon his will, de hogyha ők elhagyják az ő akaratát, or walk away from his will, vagy elsétálnak az ő akaratától. I'm talking about the assignment here. Itt most a feladatról beszélek. They will step out of his favor. Akkor ki fognak lépni az ő jó indulatából? Not his salvation. Nem a megváltásból. Let's make sure that ezt azért értsük nagyon pontosan. Let's make sure you hear what I am saying and what I'm not saying. Tehát kérem, hogy értsétek azt, amit mondok, és amit nem mondok, azt ne értsétek be. God loves you because he loves you. Isten szeret téged, mert ő szeret téged. Not because of what you do for him. Nem azért, amit cselekszel érte. God's crazy about you because you're his son or his daughter. Mert ő őrülten szeret téged, mert ő a fia vagy meg a lánya vagy. But we're talking about supernatural business. De itt a természetfeletti üzletről beszélünk. In this realm here, itt ebben a világban, it operates with the favor of God. Itt működik az Istennek a jó indulata. What does the favor of God do? What does it look like? Hogy néz ki az Isten jó indulata? Mit cselekszik? The favor of God will mean that you will get business that you didn't deserve. Az Istennek a jó indulata azt jelenti, hogy olyan üzletet fogsz megkapni, amit nem érdemelsz meg. The favor of God means that you will break through impossible situations. Az Istennek a jó indulata azt fog jelenteni, hogy át fogsz törni lehetetlen helyzeteken. The favor of God will put you next to someone that you need to speak to, even though you didn't set it up. Az Istennek a jó indulata azt fogja csinálni veled, hogy oda fog rakni olyan emberek mellé, akikkel beszélned kell, annak ellenére, hogy ezt a helyzetet nem te alakítottad ki. The favor of God will mean you will operate in wisdom that you did not get from level 1. Az Istennek a jó indulata azt fog jelenteni, hogy olyan bölcsességben fogsz működni, amit nem az első szintről kaptál meg. I have a 13-year-old's education. 13 éves formális oktatásban részesültem. But I stand in front of kings. De királyok előtt. And multimillionaires. Nem, állok és multimilliómos emberek előtt. And people that are shifting nations. És emberek előtt, akik egyszerűen meg mozgatják a világot. I'm not naturally smart enough to stand next to them. Én természetes módon nem vagyok elég bölcs ahhoz, hogy mellettük álljak. It's the favor of God that puts me next to them. Hanem az Istennek a jó indulata az, ami melléjük rak. Why is it if the favor of God in the supernatural realm is available to us? Miért van az, hogy amikor a természet fölötti világ elérhető a számunkra, és Istennek az a kedvezése, that we're happy to do business at level 1 and level 2. És mégis megelégszünk azzal, hogy az első és a második szinten csináljuk az üzletet. That's like saying someone gives you $1 million. Ez olyan, mint hogyha valaki azt mondja, hogy adok neked 1 millió eurót. Into your bank account. Átutalom neked a számládra. But you decide, nah, I'm not going to use that. Azt mondod, jó, de nem fogom én azt használni. Instead, I'm going to hustle and grind. Hanem egyszerűen küzdök. I'm going to use my own strength. A saját erőmet fogom használni. Jesus said something about people that were given talents. Jézus beszélt arról, hogy embereknek talentumokat adtak. And he said, two of those people, they invested their talents, they engaged it, and they built something. Hogy ketten ezek közül, akik a talentumokat kapták, befektettek ebbe a természet fölötti részbe, és valamit felépítettek. The other person neglected their talent, they just buried it.
De a harmadik az egyszerűen csak eltemette azt, és nem foglalkozott vele. It doesn't honor God when we don't operate at level 3. Nem ad tisztességet, méltóságot Istennek az, amikor nem a harmadik szinten működünk. At his best. És az ő legjobbjában. Can I give you an example of level 3? Adhatok nektek egy példát a 3-as szintre? So we really believe that everybody has a ministry. Tényleg hiszünk abban, hogy mindenkinek van egy szolgálata. So in our church back in Australia, a gyülekezetünkben Ausztráliában, several years ago we decided to build a school for entrepreneurs. Évekkel ezelőtt eldöntöttünk, hogy fogunk a vállalkozóknak egy iskolát csinálni. Instead of a Bible college. Ahelyett, hogy bibliaiskolát indítanánk. We said that we have enough pastors. Úgy gondoltuk, hogy épp elég pásztor van már. We don't need any more. Nincs szükség több pásztorra. If someone has an assignment to be a pastor, we send them to the Bible college in another city. Hogyha valaki tényleg az elhívás, hogy ő pásztor legyen, akkor egy másik városban elküldjük a bibliaiskolába. But we felt the Lord say that we were to raise up the business people. De azt éreztük, hogy az Úr azt mondta, hogy fel kell emeljük az üzletembereket. So we built an academy for entrepreneurs. Úgyhogy egy akadémiát hoztunk létre a vállalkozók számára. And we said to the people in our church, anyone that has a desire to be in business. És azt mondtuk a gyülekezeti tagoknak, hogy ha bárkiben van egy vágy az üzletre, maybe they have an idea in their heart. Lehet, hogy van egy ötletük a szívükben. And they just don't know how to take that idea and turn it into a business. És egyszerűen nem tudják, hogy ezt az ötletet hogy tudják üzletté átformálni. To come to our entrepreneurs college. Hogy jöjjenek erre a főiskolára. Which we ran in the evening. Ami esténként van. So no one had to quit their job. Senkinek nem kellett feladni a munkáját. Or not do their business. Vagy ne csinálni az üzletét. And we would coach them for 1 year. És egy éven keresztül tanácsadást nyújtunk számukra. To launch their businesses. Hogy el tudják indítani az üzletüket. So in the first year we had 20 people come. Az első évben 20-an jöttek. One of the ladies that came az egyik hölgy was a single mother. Egy egyedülálló anyuka volt. She had escaped a marriage that was full of domestic violence. Egy olyan házasságon menekült, ami tele volt házasságon belüli erőszakkal. She'd never been in business before. Soha életében nem volt üzlet közelében. But in her heart she felt that God was calling her to do some business. De a szívében azt érezte, hogy Isten valamiféle üzletre hívja fel. So she came to the course. Úgyhogy eljött a kurzusra. And after 1 month she decided és egy hónap múlva eldöntötte, that the business she was going to build is a cleaning company. Hogy egy takarító céget fog létrehozni. She thought, I clean my house. Azt mondta, hát a saját házamat is kitakarítom. Maybe I can clean some other people's houses. Lehet, hogy másoknak is ki tudom takarítani a házát. And that would be the business. És ez lesz az üzlet. That's a good idea, right? Ez egy jó ötlet, nem? So she went and knocked on her neighbors' doors. Úgyhogy végigment a szomszédaim, mindenhol bekopogott. And told them she was doing our Entrepreneurs Academy. És mondta, hogy ezt a vállalkozói akadémiát csinálja. And she had just started a cleaning company. És most kezdett el egy takarító céget. And would they like her to clean their house? És szeretnék-e, hogyha kitakarítaná a házukat? So some of her neighbors said yes. Volt, aki igen mondott. She says that the first time she was cleaning one of her neighbors' houses. És mondta, hogy az első alkalommal, amikor az egyik szomszédnak a házát takarította. She was cleaning the toilet. A WC-t takarította éppen. And she had just told us. És pont azt mondta nekünk, that one of the things she wanted to do with her business hogy az egyik dolog, amit szeretne az üzletével megcsinálni, was to help other women that were stuck in violent marriages. Az, hogy segítsen olyan nőknek, akik bele van ragadva ilyen agresszióval terjedő házasságokba, violent relationships, you know. Vagy kapcsolatokban. That stayed in those relationships because the man took all the money. És benne maradtak ezekben a házasságokban azért, mert a férfi elvette az összes pénzt. To trap those women. Hogy csapdába ejtje ezeket a nőket. She wanted to use her business to hire those women. És azért akarta használni az ő vállalkozását, hogy felvegye alkalmazottként ezeket a nőket. So she could rescue them. Hogy meg tudja őket menteni. Does that sound like a God assignment? Ez úgy tűnik neked, mint Istentől jövő feladat? So she's cleaning this house, the first time she's cleaning this house. És az első alkalom, amikor pucolja ezt a WC-t. She tells the story that she's cleaning the bathroom. És az egész fürdőszobát. And as she's cleaning the toilet, és ahogy pucolja a WC-t, she says a dark spirit comes into the bathroom. És azt mondja, hogy ez a szellemiség bejött a szobába, vagy a fürdőszobába. And she says this spirit shouts at her and says to her, és hallotta, hogy ez a szellemiség kiabál rá. You will never be nothing more than a toilet cleaner. Soha nem leszel semmi több, mint egy WC pucoló. She said she was scared.
Meg azt mondta, hogy megijedt. And very discouraged. És nagyon elbátortalanodott. And she said in her mind, és a gondolataiban azt mondta, she was about to agree with what this dark spirit said. hogy már kezdett egyetérteni azzal, amivel ez a szellemiség mondott. And as she's about to agree with this dark spirit, és ahogy küzdött azzal, hogy ne értsen egyet ezzel a szellemiséggel, she said, out of her spirit, akkor érezte, hogy az ő szelleméből she heard herself say this. hallotta magát, hogy ezt mondja. I am Joseph in the house of Potiphar. Én József vagyok Potifár házában. People will see the glory of God through this business. Az emberek meg fogják látni Isten dicsőségét ezen a vállalkozáson keresztül. She commanded the spirit to leave. És parancsolt a szellemiségnek, hogy menjen el. Christine King began operating in divine favor. Christine King elkezdett működni az isteni jóindulatban. Within 6 to 12 months, her business grew very quick. 6 és 12 hónap között az üzlete nagyon gyorsan felnövekedett. She was rescuing many women out of domestic violence És situations. nagyon sok nőt kimentett ilyen házasságon belül erőszakkal teli helyzetekből. She said the Lord spoke to her supernaturally. És azt mondta, hogy az Úr szólt hozzá természetfeletti módon. And she made a couple of these women that she hired her business partners. És egy pár ilyen hölgyet az üzleti partnerévé tette. And she gave them her business where she was living currently and moved to another city. És átadta nekik tulajdonképpen ez az üzletnek a működtetését, és egy másik városba költözött át. To start the business there also. Hogy ott is elkezdi az üzletet. When she moved to the other city, amikor a másik városba átköltözött, a government official heard that there was a woman egy kormányzati ember hallotta, hogy van egy nő, who was using her cleaning company to rescue women out of domestic violence. aki arra használja az ő tisztító cégét, hogy nőket megmentsen a házasságon belüli erőszaktól. By this time she was also rescuing prostitutes from the street. Ekkor már prostituáltakat is kimentett az utcáról. This government official gave her a contract to clean. Ez a kormányzati hivatalnok adott neki egy szerződést, all the army barracks in the city. hogy a város összes katonai barakját ő tisztítsa. Her business exploded. Szinte felrobbant az üzlete. I remember calling Christine King about 3 years after she started her business. Emlékszem, kb. 3 évvel azután hívtam fel Christine King-t, hogy elkezdte az üzletét. She had many employees. Nagyon sok alkalmazottja volt. She now had 3 major contracts in 3 cities for the army barracks. És addigra már 3 különböző városban volt 3 ilyen nagy szerződése, hogy a katonai barakokat tisztítsa. The business is about 5 years old now. Most körülbelül 5 éves ez az üzlet. The business is all over Australia. És egész Ausztráliában jelen van. She hires hundreds of people. Sok száz embert foglalkoztat. She now not only rescues women out of domestic violence, és most már nem csak nőket ment ki a házasságon belüli erőszakból, but she hires disabled people. hanem mozgáskorlátozott vagy pedig fogyatékkal élő embereket is alkalmaz. And when I spoke to her last time, és amikor utoljára beszéltem vele, she said that she had hired her first male employee. akkor mondta, hogy most vette fel az első férfi alkalmazottját. Could you imagine the poor guy going to work every day? Hát tudod képzelni szegény pasit, hogy minden nap munkába megy. But she said to me that she felt the Lord say that again, that the business wasn't just about money, it was about rescuing people. De hogy éreztem megint, hogy az Úr megerősítette benne, hogy az üzlet nem csak a pénzről szól, hanem arról, hogy megmentsen embereket. So this guy isn't just an ordinary guy. Úgyhogy ez a férfi, ez nem csak valaki, egy átlagos férfi. This guy is a murderer. Hanem ő egy gyilkos. He was in jail. Börtönben volt. Because he murdered someone. Mert megölt valakit. He found Jesus in jail. De a börtönben rátalált Jézusra. And when he got out of jail, he came to Christine's church. És amikor kijött a börtönből, akkor Christine gyülekezetébe ment el. And she told me when she saw him walk into her church. És mondta nekem, hogy amikor látta ezt a férfi bejönni a gyülekezetbe, God told her that would be her first male employee. akkor Isten megmutatta neki rögtön, hogy ez a férfi lesz az első férfi alkalmazottad. You know, there's a big difference between just trying to build a natural business. Tudod, egy nagy különbség van a között, hogy csak egy természetes szintű vállalkozást akarsz építeni, and operating in the favor of God. vagy az Istennek az érdemben, a jó indulatában mozogsz. Sometimes we go, I don't know where to start. Néha úgy vagyunk vele, hogy nem tudom, hogy hol kezdjem. But if you get connected to your assignment, de hogyha kapcsolatban lépsz a te feladatoddal, if you don't separate sacred and secular, nem választod szét a szentet a világitól, if you don't separate
ministry for clergy and lay people, hogyha nem választod szét a szolgálatot a papságra és a laikusokra, if you understand that God isn't just interested in church, but He's interested in business, He's interested in every part of society, hogyha megérted, hogy Isten nem csak a gyülekezet értéki, hanem az üzlet és a társadalom minden része, then you will lose all your excuses why you can't do anything. akkor egyszerűen elveszed az összes kifogásodat, hogy miért nem csinálod meg. I remember coaching this client who was having some trouble in her business. Emlékszem, hogy tanácsot adtam egy kliensnek, akinek problémái voltak az üzletében. She was a Christian. Keresztény volt az And hölgy. she knew I was prophetic. És tudta, hogy nekem proféta ajándékom. And I said to her as we were talking, És mondtam neki, hogy beszélgettünk, I said to her, you need to fire the liar in your business. hogy mondtam neki, hogy tüzelned kell a hazugra. Ki kell rúgnod konkrétan a hazugot az üzletedből. She was thinking, which employee is it? És azon gondolkozott, hogy vajon melyikük az. I said to her, none of her employees were the liar. Azt mondtam, hogy egyik alkalmazottja sem hazug. She said, then who do I fire? Hát akkor kit kéne kirúgjam? I said, the liar in your head. Azt mondtam, hogy a fejedben lévő hazugot. For many of us, before you can step forward, even after this conference, Nagyon sokak számára az első lépés, mielőtt tovább tudnál menni még ezután a konferencia után is. you must make a decision to fire the liar in your head. Az, hogy egy döntést hozol, hogy kirúgod a hazugot a fejedből. The liar says you're not good enough. Azt a hazugot, aki azt mondja, nem vagy elég jó. The liar says God will not back you. Hogy aki azt mondja, hogy Isten nem fog melletted állni. The liar says my circumstances are too hard. Amelyik azt mondja, hogy a körülményeim túl nehezek. You can either have excuses, Vagy kifogásaid vannak, or you can go and do the will of God. vagy mész és csinálod az Isten akaratát. Sometimes we love our lies Néha szeretjük a mi hazugságainkat, because we think they keep us safe. mert azt gondoljuk, hogy ezek biztonságban tartanak minket. Most of the time they just keep you small. De legtöbbször csak kicsinek tartanak. Some people's liar tells them that they need to compete with the world at the level 1. Van, akinek a hazugja azt mondja a fejébe, hogy az egyes szinten kell küzdenie a világgal. So even though they're Christians, Akkor is, hogy a keresztények they're as big as snakes as everybody in the world. a legnagyobb kígyók számunkra mindenki, aki a világban van. And they operate in the same way. The backbiting and the way of the world. És akkor ugyanúgy kezdenek el ők is mozdulni, ahogy a világ mozdul, a hátulról támadás és egyebek. If you violate level 1, if you operate like the world, hogyha ezt megszeged az itteni törvényeket, hogyha úgy működsz, mint a világ, you stop there. akkor itt meg fogsz állni. Some people operate well with level 1, like in a good way. They do due diligence. Van, aki meg tudja jól csinálni az első szintet, tehát itt jól működik. And they embrace the principles of the Word of God. És magukévá teszik az Isten alapelveit. You know, they embrace the wisdom of the Bible. Magukévá teszik a Biblia bölcsességét. But they still don't cross over to God's will, God's way. De nem jutnak át azon a ponton, ami abban mozdul be, hogy Isten akarata, az Isten módja. For a Christian, a keresztény számára, if you're operating at level 1, hogyha az egyes szinten működsz, God is your genie. Genie? Akkor Isten a te ginned. Igen. Yeah. You only ever reach out to God when you're in trouble. Csak akkor nyúlsz ki Isten felé, amikor bajban vagy. And you ask Him to rescue you. És megkéred, hogy segít, mentsen meg téged. If you operate at level 2, hogyha a második szinten működsz, you think God is your business partner, akkor úgy gondolod, hogy Isten a te üzleti partnered, but you are still in charge. de még mindig te vezeted a céget. If you're going to operate at level 3, a 3-as szinten mozogsz, God is the boss. Akkor Isten a főnök. It's His will. Az ő akarata. It's His purposes. Az ő céljai. It's His voice. Az ő hangja. It's His assignment. Az ő feladata. Here, you try and make your own opportunities. Itt te próbálod megteremteni magadnak a lehetőségeket. Here, you choose the opportunities you take based on what you want to do. Itt kiválasztod azokat a lehetőségeket, ami az alapján működik, hogy mit akarsz csinálni. Here, opportunities don't distract you. Itt a lehetőségek már nem terelnek téged félre. You judge them on the basis, will they help you fulfill the assignment? Az alapján fogod őket megítélni, hogy segítenek-e neked abban, hogy betöltsd az elhívásodat, a feladatodat.
You know, the reality is this, I mean, in 1 hour, a valóság az egy órában, each of us can speak on these topics for like days. Mindannyian akár napokig tudnánk beszélni ezekről a témákról. So the only thing that we can give you right now. Tehát az egyetlen dolog, amit tudunk nektek most adni, is kind of like the tip of the iceberg. Az a jéghegynek a csúcsa. We're going to give you this, but there's an anointing. De van egy kenet. Inside of us. Bennünk. I say that humbly. És ezt alázattal mondom. Because it's an entrustment. Mert ez egy megbízatás. And there will be some things that I will say. És lesznek dolgok, amiket én mondok. And the other speakers will say. És ők is fognak mondani. That will get inside of you. Ami bemegy neked. And you will think, I need to think about that more. És azt fogod gondolni, hogy még ezen kell, hogy gondolkozzam. I need to investigate that more. Kell ezt jobban megvizsgáljam. At this third level. Ezen a harmadik szinten. There are 5 levels. 5 szint van. That it would take me 3 hours to go through. De ez 3 órámba kerülne, hogy mindegyiken végig menjek. But I'm trying to make you hungry. Akarlak titeket éhesséteni. Because I'm saying to you that this is where the children of God are supposed to live. Hogy itt van, ahol az Istennek a népe kellene, hogy éljen. Can I give you one more story? Még egy történetet elmondhatok? About this level. Erről a szintről. But it might be a bit controversial. De ez lehet, hogy egy kicsit ellentmondásos lesz. Is that all right? Az rendben van? Are you ready for that? Készen vagytok erre? Okay, let me tell you a story. Hadd mondjam el a történetet. So I've got a younger brother. Van egy öcsém. And when he was 23 years old, he was selling mobile phones. Amikor 22 éves volt, mobilokat árult. And he won many awards. És nagyon sok díjat nyert. He called me one day. Egy nap meg felhívott. He was a good Christian boy, by the way, just to, you know, say. Csak azért mondom, hogy nagyon jó keresztény fiú volt. He was a musician in the zenész volt a dicsőítő csapatban. He was married. Házas volt. He had a young daughter. Volt egy fiatal pici kislánya. And he worked in like he loved the church. És nagyon szerette a gyűlit. He calls me when he was 23. 23 évesen felhív. And he says to me that God has spoken to him. És azt mondta, hogy Isten azt mondta neki. And God wants him to change his career. Hogy megváltoztassa a karrierjét. I thought every 23-year-old thinks that God speaks to them every other day about changing their career. Azt gondoltam, hogy hát minden 23 éves azt gondolja minden másnap, hogy Isten szólt hozzá, hogy változtassa meg a karrierjét. And I said to him, that's great, John. What do you think God is asking you to do? Szóval ez nagyon jó, John. Mit gondolsz, mit mond Isten, hogy mit csinálj? He said, I believe God has told me that I'm supposed to be a tattoo artist for him. Azt mondta, hogy úgy gondolom, hogy Isten azt mondja, hogy nekem tetováló művészé kell válnom érte. I said, really? Azt mondta, hogy tényleg? He said, yeah. Azt mondta, hogy igen. I thought to myself, gondolkoztam egy kicsit. In Australia, the tattoo studios, the tattoo shops. És akkor azt mondtam magamból, hogy hát Ausztráliában az ilyen varrószalonok. Most of them, maybe 90% of them. A legtöbb, mondjuk 95%-a. Are run by the criminals. Ezeket a bűnözők csinálják. It's where the gangs wash their money. És ez pénzmosó helyek tulajdonképpen. És itt osztják szét a drogokat is. So I had to ask 2 questions. Úgyhogy 2 kérdésem volt. This was 10 years ago. Ez 10 évvel ezelőtt volt. I thought, does God like tattoos? Kezdjük ott, hogy Isten szereti a tetoválást. And if he does, would he be sending my little brother into the criminal underworld? És hogyha tényleg szeret a tetoválást, akkor ő fogná az én kisöcsémet és beküldeni tulajdonképpen a bűnözők közé. So I jumped in the car. Úgyhogy beültem a kocsiba. And I drove to see him. És rögtön elmentem, hogy meglátogassam. To talk him out of it. Hogy lebeszéljem róla. And as I walked in the door, és ahogy besétáltam az ajtón, I heard the Spirit of God say to me, éreztem, hogy az Isten szelleme azt mondja nekem, you are not to talk him out of it. Nem fogod kibeszélni belőle. I called him into the tattoo industry. Én hívtam el erre őt. And you will help him do this. És segíteni fogsz neki, hogy ezt megcsinálja. So I told my brother what had happened. Elmondtam a testvéremnek, hogy mi történt. And we made up some rules. És hoztunk egy pár szabályt, igen. Yeah, I was trying to protect him as his big brother. Mert azért ugye nagy tesóként próbáltam őt megvédeni. And I said to him, you can't work for any gangsters. Azt mondtam, hogy nem dolgozhatsz gangsternek. And if there's any drugs or you know criminal things happening in the shop,
you must quit. És hogyha abban a pillanatban, hogy úgy látod, hogy valami bűnözősi tevékenység folyik, vagy drogok vannak ott ezen a tatuszalomban, akkor rögtön ki kell menni. And I always think in three things, so I had to make something else up. És mindig 3 dolgot szoktam mondani, tehát még egyet ki kellett találnom. So I said to him, let's agree that you'll never tattoo something onto someone that violates your faith. És mondtam, hogy a harmadik az, hogy értsünk egyet abban, hogy soha nem tetoválsz valami olyan dolgot senkire, ami a te hitedet megkérdőjelezni. So he agreed and we went on this journey. Úgyhogy egyetértett, és akkor tovább mentünk ezen az úton. We got persecuted by the church. Hát egy gyülekezet az eléggé támadott minket, üldözött. His pastor persecuted him. A pásztora konkrétan üldözte őt azért. People started reaching out in Facebook, persecuting me. A Facebookon az emberek konkrétan engem támadtak ezzel kapcsolatban. Saying that I was upsetting God. Az, hogy én elszomorítom Istent. By encouraging my brother. Azzal, hogy bátorítom a After he was an apprentice as a tattoo artist, miután a gyakornok idejét töltötte tetoválóművészként, he called me one day and he said, David, I'm ready to start tattooing. Felhívott egy nap és mondta, hogy Dávid, most már kész vagyok arra, hogy elkezdjem a tetoválást. I said to him, that's amazing. Mondta, hogy ez fantasztikus. He said, yeah, I'm ready to start tattooing. Igen, kész vagyok arra, hogy elkezdjem a tetoválást. I said, that's amazing. Mondta, fantasztikus. He says, no, you don't understand. Nem érted, még mindig mondja ő. When you start tattooing, amikor elkezdesz tetoválni, you need to practice. Kell, hogy gyakoroljál. I said, who you practice with? És kivel fogsz gyakorolni? He said, family. Hát a családod. The first person my brother ever tattooed Az első ember, akit a testvérem valaha is kitetovált, was me. az én voltam. The first time my brother ever stuck a tattoo needle in me. Az első pillanatban, amikor először belém szúrta a tűt, it was right there. Az itt volt. Because I thought it would be cool. Mert úgy gondoltam, hogy ez nagyon vagány lenne. To get like a rosary bead necklace. Hogy egy olyan csináljon, mint egy ilyen rózsás nyaklánc. Tattooed over my body. Át a testemen. My brother, I wanted to help my brother. Segíteni akartam az öcsémnek. So for many hours. Úgyhogy sok órán keresztül. My brother tattooed me. A testvérem tetovált engem. Through all this practice, ez ott a sok gyakorlás alatt, he became a very good tattoo artist. nagyon jó tetoválóművész vált belőle. He became such a good tattoo artist that he got headhunted to go and work in the most famous tattoo studio in Australia. Annyira jóvá vált, hogy fejvadászok keresték meg, és az egyik leghíresebb ausztrál tetováló stúdióba került be. It's a tattoo studio called Bondi Inc. Ez Bandainknak hívják. After he started working in that studio, after about 6 months, körülbelül 6 hónappal később, miután elkezdett ott dolgozni, a national television station decided that they wanted to do a documentary on the tattoo industry. Ez az egyik nemzeti televíziós társaság úgy döntött, hogy dokumentumfilmet csinálnak a tetováló iparágról. And they said, let us go to the most famous tattoo studio in Australia to do the documentary. És azt mondták, hogy hadd menjünk a leghíresebb tetováló szalomba, hogy megcsináljuk ezt a dokumentumfilmet. So they interviewed the tattoo artists. Úgyhogy meginterjúolták a tetováló művészeket. They could only choose 5 for the programs. De hogy csak 5-öt választottak ki a programra. Out of 13. A 13-ból. And they decided that my brother's story as a Christian in the tattoo industry. És úgy gondolták, hogy az én testvéremnek a története keresztényként a tetováló iparágban. Was very interesting and would make good television. Az nagyon érdekes, úgyhogy jó televíziós programmal válna. So before they recorded the episodes, úgyhogy mielőtt felvették az egyes epizódokat, they made sure that they sent the craziest guys and the wildest women to my brother to tattoo. Meggyőződtek arra, hogy mindenképp elküldik a legőrültebb férfiakat és a legvadabb nőket, hogy a testvéremhez, hogy ő tetoválják ki őket. Because they thought the Christian guy would, get all awkward and it would make good television. Mert úgy gondolták, hogy majd ő jól zavarva fog jönni, meg furán fog érezni magát, és akkor ebből nagyon jó kis sztorit fognak csinálni. What they didn't know is that my brother actually loves people and he's a wonderful evangelist. De amit nem tudtak, hogy az én testvérem nagyon szereti az embereket, és ő egy fantasztikus evangélista. And he operates in supernatural favor in the tattoo industry. És ő a tetoválóiparágban ebben a természetfeletti Jóindulatban járt. So they made 4 episodes. 4 epizódot csináltak. Of the show, and people started calling me
congratulating me on my brother being on national television. És ugye ekkor elkezdtek engem az emberek felhívni, és gratuláltak, hogy a testvérem a nemzeti tévében van. The manager of the tattoo studio A tetoválós szalonnak a menedzsere was a very outspoken man. egy nagyon szabadszájú férfi volt, kimondó, who was a homosexual. Aki homoszexuális volt. And one of the interviewers asked this manager. És az egyik riporter megkérdezte ezt a menedzsert. He said to him on this show, he said, how do you get along with the Christian guy? Megkérdezte, hogy jössz ki ezzel a keresztény sráccal. And the guy said, oh, you mean John? Erre visszakérdezte a menedzser, hogy Johnról beszélsz? He said, out of all the tattoo artists in this studio, azt mondta, hogy az összes tetováló művész közül, akik itt vannak ebben a stúdióban, he says, John is my best friend. John a legjobb barátom. He says, I've never been to church. Soha nem voltam a gyülekezetben. But he said, if Jesus is anything like John, de azt mondta, hogy ha Jézus egy picit is hasonlít Johnra, he said, I would be open. Akkor nyitott leszek. This guy said this on national television. Ez a férfi a nemzeti tévében mondta ki. I remember I called my brother. Emlékszem, felhívtam a testvéremet. And I said to him, John, if 8 years ago, when you said God spoke to you. Mondtam neki, hogy John, hogyha 8 évvel ezelőtt, amikor mondtad, hogy Isten szólt hozzád. If I would have told you back then that if you do this, God is going to testify, you're going to testify the gospel to millions of people, would you have believed me? Csak akkor ezt mondtam volna neked, hogy Isten ezt arra fogja felhasználni, hogy milliók előtt fogsz bizonságot tenni Jézusról, elhitted volna nekem? The favor of God. Az Istennek a jóindulata. Wants to give you a story. Olyan történetet akar adni neked. I'm going to close right now, but let me say something to you. Le fogok zárni, de ezt hadd mondjam még el nektek. That program, which is called Tattoo Tales. Ez a program, amit úgy hívnak, hogy tetováló címek. Became so successful that Netflix bought it. Annyira sikeres lett, hogy a Netflix megvette. Took that program to North America and Canada. És elvitték Észak-Amerikába és Kanadába. The program has been watched by 85 million people. 85 millió ember látta ezt a programot. Now, I got to say to you, they did edit out that part, that I just explained to you for Netflix. They edited it out. Ja, ez viszont ezt a sztorit, amit most elmondtam, a Netflix az kivágta. It was too controversial. Túl ellentmondásos volt. But 26 million people in Australia had the opportunity to hear that. De 65 millió ember hallotta, annak meg volt a lehetőség Ausztráliában, hogy hallja ezt a történetet. My brother today is the tattoo artist of the stars and the celebrities in our nation. Ma a nemzetünkben az én testvérem a tetováló művésze a filmcsillagoknak, meg a különböző híres embereknek. He gets to share the gospel with them every day. És minden nap meg tudja osztani velük az evangéliumot. Because of the favor of God. Ez az Isten jóindulata miatt van. What could God do with you? Mit tudna Isten veled csinálni? If we get ourselves out of this limitation. Hogyha kivesszük magunkat ezekből a korlátozásokból. And we jump into this. És felugrunk ide. God's assignment. Isten feladatában. For you. Ami a tiéd. God's will, God's way. Isten akarata, Isten útja. I need you to stand because I feel like. Kérlek, álljatok fel, mert úgy érzem. I feel like I can see in my spirit there are it's like my spirit has become full of light. A szellem terület egy csomó fénnyel. Which is a signal to me that there is an anointing in this room. Ami egy jelzés a számomra, hogy van egy kenet most ebben a teremben. That you can stand in a room with an anointing. De állhatsz egy olyan teremben, ami telve van kenettel. And miss the anointing because you don't open your heart. És mehetsz a kenet mellett, mert nem nyitod meg a szívedet. So I want you to close your eyes and I want to ask you a question. Akarom, hogy csukd most a szemed, és kérdezek tőled egy kérdést. Are you ready to fire the liar? Kész vagy arra, hogy kirúgd a hazugot? In your head. A fejedből. In your heart. A szívedből. Are you ready to fire all the excuses? Kész vagy arra, hogy kirúgd az összes kifogást? For why you can't operate God's will, God's way. Hogy miért nem tudsz működni Isten akaratában, Isten útján? If you say I'm ready, lift your hands. Hogyha azt mondod, hogy kész vagy, emeld fel a kezedet. Father, I thank you right now. Atyám, köszönöm most. I just pray an anointing to be released right now. Azért imádkozom, hogy a kenet most felszabaduljon. Father, you said at the start of the day that you wanted to lift us up. Atyám, azt mondtad a nap elején, hogy fel akarsz minket emelni. I believe even right now you're lifting people up. Hiszem, hogy most is emelsz fel embereket. Fear is being replaced by faith. És a félelmet felváltja a hit. Confusion is being replaced by clarity. Az összezavarodottságot felváltja a tisztánlátás. And
hopelessness is being replaced by hope. És a reménytelenséget felváltja a remény. Father, right now in Jesus' name, Atyám, most Jézus nevében. I thank you for inspiring hearts. Köszönöm az inspirált szíveket. With dreams. Hogy inspirálod a szíveket álmokkal. With visions. Látomásokkal. With divine appointments. Isteni találkozásokkal. Oh God, you're setting us up. Köszönjük, hogy te felkészítesz minket, előkészítesz minket. Because you want to launch us out. Mert ki akarsz minket lőni. You want to launch us forward. Mert előre akarsz minket beindítani. Into your purposes. A te céljaidba. God, we want to fulfill your story. Isten, be akarjuk tölteni a te történetedet. Not the story that we chose for ourselves. Nem azt a történetet, ami magunknak választunk. But the one that you planned even before we were born. Hanem azt, amit te elterveztél még a születésünk előtt. Thank you for your anointing. Köszönöm a te kenetedet. Thank you for your presence. Köszönöm a jelenlétedet. Thank you for supernatural power being made available. Köszönöm, hogy a természet fölötti hatalom elérhetővé válik. In Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Amen.